Halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek, köszöntelek benneteket a csatornámon. Hogyha emlékeztek rá, akkor az előző videóban a tápegységek bemutatásával nagyjából itt hagytuk abba. Azonban most teljesen máshol fogjuk folytatni. Mint látjátok, visszatértem a jó öreg BRG FMT 164 KS típusú rádióhoz. Mint már arról volt szó, ez a készülék abban tér el a standard alap FMT 164S-től, hogy a K mint Károly betűjelzés azt jelenti, hogy a készülék beépített kezelőegységgel is rendelkezik. Bocsánat, most sajnos fejjel lefelé látjátok, mert a rádió is fejjel lefelé van. Gyorsan elmondom, hogy mit érdemes erről tudni. Bekapcsoló gomb, így van kikapcsolt állásban, középen zajzár be, ESCO állásban zajzár ki, 1, 2, 3, 4 csatorna átkapcsolható, illetve ez a hangerő szabályzó potenciométer vételjelző, illetve hívó hanggal adásindítás, amennyiben nincsen benne hívó hangpanel, akkor csak szimplán adásindítás. Mondjuk ének nem tudom, hogy igazából mi értelme van, de így találták ki a tervezők, és itt ezen az oldalon mutatom nektek, látható ugye az antenna kimenet, szimplex készülékről van szó, ezért egyetlen egy antenna kimenete van, egy adásvételváltón keresztül csatlakoztatja az adó, illetve a vevőrészt az antennára, illetve ez a sokpólusi csatlakozó, most így hirtelen nem fogom megszámolni, de nagyjából olyan 26-28 érintkező lehet így első ránézésre, ennek majd utána fogok nézni. Szóval, FM 10164 KS jelzésű rádió. Igazából ezt a készüléket felhasználva szeretném nektek bemutatni azt, hogy van egyáltalán értelme, megéri-e felújítani egy közel 50 éves készüléket, miért tenne bárki is ilyet, azon túl, hogy jaj de jó, jaj de érdekes, hát erre sok magyarázat van, egyébként erre egy kicsit később visszatérek, és szerintem akkor lassan itt az ideje, hogy én előkészüljek, elővegyem a szükséges alkatrészeket, a gondolatokat a fejemben, és nekilássak annak, hogy tulajdonképpen milyen vonalon is próbáljam nektek ismertetni ezt a készüléket. Egy már biztos, a vevő oldallal fogunk kezdeni. Időközben megfordítottam a készüléket, hogy seggel felénk nézzem, így egy kicsit könnyebb lesz majd a különféle részegységek bemutatása, illetve ide készítettem már egy nagy kupac alkatrészt, amit a napokban vásároltam a kedvenc elektronikai szaküzletemben itt Budapesten, és igazából fussunk is neki egy pár gondolattal, hogy tulajdonképpen mi értelme van egy 50 éves készüléket felújítani. Azon túl, hogy az embernek mondjuk személyes kötődése is van hozzá. Ez utóbbira kitérnék egy pár gondolattal, tehát az FMT 164 vagy más néven Titán egy olyan készülék volt, ami elég fontos szerepet játszott abban, hogy én rádióamatőr lettem, ugyanis életem legelső URH készüléke egy külön kezelős FMT 164S jelzésű készülék volt, 12 csatornás, amiből csak 4 kvarc volt a helyén, és ez volt az a rádió, ami igazából engem belerángatott az ipari rádiók világába, és ahonnan azóta sem sikerült kimászni. Sokan tudjátok rólam, hogy nem szeretem az amatőr rádiókat, hogy miért erre most nem fogok kitérni, inkább az ipari készülékeket pártolom. Szóval ez az érzelmi töltet. De ezentúl mi értelme van egy 50 éves készüléket felújítani, illetve nagyjából így 2023-ban, amikor a nyakunkon van az egész világon egy csomó olyan negatív sorozat, ami alaposan felforgatta az életünket, tehát úgymond a ráfordítható összeget is némileg módosította. Keleti blokkban, különösen Magyarországon, annak idején a legtöbb állami szervezet, ugye ladákat pontosabban mondva a 70-es években még zsigulikat használt,
És ezek az FM10 164 rádiók simplex, illetve duplex kivitelben nagyon nagy tekintélyes darabszámban voltak a különféle hazai rendvédelmi szervezeteknél, emellett tűzoltóságnál, vízműveknél és egyéb hasonló cégeknél, akik úgymond analóg rádióhálózatot tartottak fent. Pár darab, hogyha jól tudom, akkor még az Országos Mentőszolgálatnál is volt, és a BKV-nál, azonban a mentők hamar kiselejtezték ezeket a készülékeket, mondván, hogy népgazdaságilag kiemelt tevékenységet és fontosságú feladatot ellátó szolgálat, nagy fokú rádiós megbízhatóságra volt szükségük, ezért ők a Dán Storno termékeit választották. De térjünk vissza a Zsigulikhoz. Napjainkban szerencsére egyre több autóőrült, régi autóbarát, veterán kedvelő dönt úgy, hogy egy-egy régi eredeti rendőrségi Zsigulit megment, vagy replikát épít, azaz leutánozza az eredeti rendőrautók kinézetét kívül és belül egy olyan autón, ami ugye nem volt eredetileg rendőrségi gépkocsi. És bizony, hogyha valaki korhű rádiót szeretne bele, akkor egy ilyen készülékkel kell foglalkoznia. Ugye tipikus 70-es évek, abszolút ez egy 73-as kiadás, kereken 50 éves. Mi is menne jobban egy rendőr Zsiguliba, mint egy BRG Titán rádió, FM10 164-es, simplex vagy duplex. És vannak ugye azok az autórajongók, akik nem csak azt szeretnék, hogy eredeti rádió legyen a kocsiban, hanem azt, hogy mondjuk működjön is. Nyilván az eredeti 151, 152, 167, 168, illetve 172-3-4 MHz-es frekvenciákon nem lehet már ezeket a készülékeket használni. Egyfelől azért, mert a ma ott működő egyéb rádiófelhasználókat zavarja, másfelől az illetőnek, mint magánember, nem adnak ki oda engedélyt. Erre most bővebben nem térek ki. Ilyenkor jön elő az az igény, hogy akkor rádióamatőr frekvencián működjön a készülék. Egy rádióamatőr vizsgát még egy teljesen laikus ember rákészüléssel, kicsi odafigyeléssel, tanulással könnyedén le tudja tenni, és akkor az eredeti rendőrautóban a rádió meg is tud szólalni. Nem csak egy MP3 lejátszóról, egy bármilyen audioforrásról, hanem eredeti, saját működő áramköreiről, és itt jön be a képbe az a gondolat, hogy ennek a készüléknek a felhasználásával fogom nektek bemutatni azt, hogy tulajdonképpen mennyibe is kerülhet így 2023-ban egy ilyen rádiónak az átalakítása, nagyjából ez milyen lépésekkel jár, honnan érdemes indulni, mire lehet számolni, és a többi, és a többi, és a többi. Akkor most itt az ideje, hogy megnézzük azt, hogy melyik részegységgel kezdjük, és hogy milyen alkatrészek szükségesek hozzá. Elsőként én a vevőággal fogok foglalkozni. Ez a készülék a 7-es dupla Vilmos Antal Olga 7WAO rádióamatőrtárstól került hozzám. Mindenféleképpen ki kell emelnem azt, hogy rengeteg hasonló rádiót kaptam, vettem, cseréltem az évek során. Ez a rádió került hozzám olyan állapotban, hogy úgy ítéltem, érdemes vele foglalkozni, és bárki is hangolta át előzőleg ezt a készüléket, külön elismerést és dicséretet érdemel, hogy az itt látható hangolómagokat nem viasszal öntötte ki, ami utólag iszonyatosan nehézkesen hangolható át, sokszor vasmag beletörik, és onnantól csak a probléma jön, hanem kis flexibilis gumiszálakat csíptetett be a menetbe, a vasmag mellé, és ezáltal a készülék hangolható maradt. Bárki is követte ezt el, köszönöm, rengeteg munkát spórolt meg nekem, és rengeteg fejfájástól kímélt meg. Tehát a vevőegység a készülék alsó részén helyezkedik el,
Itt látható a hangfrekvenciás erősítő, illetve a zajzáregység. Ez itt a 10,7 MHz-es KF egység, hogyha jól emlékszem, illetve ez a bemenőköri szűrő, és itt láthatók a vevő kristályoszcillátorok. Ha jól tudom, akkor valahol a sokszorozó is ezen a részen van, már nem emlékszem, hogy pontosan melyik, és itt elől található ugye a különféle kapcsolók és kezelőszervek. Ide csatlakozik hátra az inverter, jelen esetben ez ugye elmarad, mert ide a hálózati tápegység fog kerülni. Az első egység, amivel én foglalkozni szeretnék, az a hangfrekvenciás vevő erősítő, illetve a zajzár egység. Itt láthatjátok, hogy az elektrolit kondenzátorok már ki lettek cserélve. Eredetileg ezt a készüléket tantál kondenzátorokkal gyártották. Roppant érdekes, hiszen gyártás technológiailag a tantál kondenzátor nehezebben, ergo drágábban állítható elő, mégis a BRG mérnökei szinte kizárólag tantál kondikat használtak. Amikor az alapszintű élesztését elkezdtem a készüléknek, csak elkóim voltak itthon, úgyhogy ezeket majd cserélni kell. Miért is álltam neki pont ennek a fokozatnak? Nagyon egyszerű. Amikor a készülék hozzám került, akkor gyakorlatilag az antenna illesztőkör, illetve a bemenőköri szűrő valahogy el volt hangolva, és ezáltal a készülék érzékenysége nagyjából 2 mikrovolt érték körül volt, tehát nem 0,2, hanem 2,0. Ez egy borzasztóan nagy érték, úgyhogy a zajzár is nagyon megbízhatatlanul működött, és ezért álltam neki ennek a résznek. Nézzük is akkor meg, hogy tulajdonképpen mi vár ránk. Ez egy úgynevezett nyílt konstrukciójú poti, ez is szintén, ezeket mindenféleképpen cserélni kell. Én ezeket bár kitisztítottam kontaktsprével, cseréltem, megmozgattam, megjárattam, mégis instabilnak érzem az ott lévő kontaktust, illetve ezek a tantál kondenzátorok, ezek kelet-német gyártmányú tantál kondik, a nagy piros, a nagy sárga, illetve a pici zöldek, kelet-német gyártmányúak. Sajnos a 70-es, 80-as évek tantál kondiaira jellemző volt, hogyha egy bizonyos ideig nincsenek használva, akkor átmennek zárlatba, és utána nem kis galibát tudnak okozni, szerencsés esetben nem gyulladnak ki. Úgyhogy ezeket a kondikat cserélni kell, a potikat is cserélni kell, illetve ez nem egy eredeti tranzisztor, ez gyakorlatilag a zajzár áramköri részben van, úgyhogy ezt is mindenféleképpen meg kell nézni. Ha a munkaórákat és a munkaidőt nem számítjuk, akkor gyakorlatilag mibe is fog kerülni ez az egész. Nézzük meg. Itt egy kupac alkatrész, ugye ezt a kedvenc elektronikai boltomban vettem. Ez a kupac itt nagyjából 5000 forint. 100 mikro 20 voltos tantál, egy 100 ohmos termisztor, azt mondja, hogy egy 5 kilo ohmos trimmer poti, tantál kondi 2,2 mikro 35 volt, azt mondja, hogy BC107-es tranzisztor, trimmer poti, 1 kilós, 33 mikro 25 voltos tantál, 0,22/35 voltos tantál, 10 mikro 35 voltos tantál, 0,47/35 voltos tantál, ez meg egy üres zacskó, amiben ez az egész benne volt. Úgyhogy nagyjából 5000 forint az, amivel ez a részegység átkondizható. Nézzük meg a többit csak úgy szúró próbaszerűen, 3 darab kondi, ott van még egy, ezen a részen nincs, tehát azt mondom, hogy ez a felső szekció mondjuk kihozható még 3000 forintból. Munkaórát, időt nem számolva, 8000 forintnál járunk, és ez csak a rádiónak a vevő oldala. Gyakorlatilag a készülék eszmei értékét, a legtöbb készülék ugye üzemképtelen, tehát egy üzemképtelen készülék eszmei értékét már réges-régen túlléptük. Megéri? Nem. Gazdaságos? Nem. Viszont ha az ember szeretne a
a veterán autójába, vagy a QTH-jára az első rádióját, vagy egy régi rádiót beszerezni, amivel, ahogy mond, apáink, nagyapáink rádióztak annak idején, akkor az érzelmi töltetet egy kicsit meglovagolva azt mondom, hogy mégis érdemes foglalkozni vele. Kezdjünk át hozzá, neki fogok látni ennek a panelnek az átalakításának, és lássuk, hogy mi lesz az eredmény. Hát időközben itt egy kicsit felfordult a világ, legalábbis nem szó szerint, de nem véletlenül volt instabil ennek a rádiónak a hangfrekvenciás vételi erősítő, illetve zajzár egysége, ugyanis megtörtént az, amitől sajnos nagyon-nagyon féltem, az áramkör az leállt. Kapcsolási rajz az sajnos nincsen hozzá, ugyanis ez egy első szériás BRG Titán rádió, ez pedig azt jelenti, hogy sem a közkézen forgó kapcsolások, amik fönt vannak az interneten, különféle helyekről, akár az elektrotanyáról, vagy bárhonnan hobbi elektronikáról letölthető formában, tehát ezek a közkézen forgó kapcsolások nem egyeznek meg ezzel, illetve ami nekem van, egy relatíve, hát én azt hittem, hogy korai évjáratú kapcsolás, nem. Sajnos az én gépkönyvem sem egyezik ezzel. Úgyhogy mutatom nektek, hogy én mire vetemettem. Így, egy pillanat, megpróbálom nektek megmutatni. Itt látható, hogy gyakorlatilag megrajzoltam a kis panelkének a forrasztási oldalát, megtükröztem, és erre elkezdtem fölrajzolgatni az alkatrészeket. Így látjátok, hogy ott van az L51, L52-es nagy tekercs, szintén itt van. Ott látható fölötte, illetve attól jobbra a két poti, dettó itt van. Úgyhogy szépen leképeztem erre a papírra ott a panelen látható dolgokat, és nagyjából ez alapján egy másik papírra, ami most nincsen itt, elkezdtem megrajzolni a kapcsolást. Valami köze van a későbbi évjáratokhoz, de bizonyos pontokon teljes mértékben eltér, és nekem már van is tippem, hogy hol érdemes keresni a hibát, úgyhogy megpróbálkozom egy javítással, aztán meglátjuk, hogy mi lesz belőle. No, hát kérem tisztelettel, én elkészültem a javítással. Ugye ez alapján, a rajz alapján dolgoztam, sajnos ez a netről nem letölthető, lehet egyébként, hogy majd közkincsé fogom tenni. Ez a korai szériás BRG FM 10164 Titán névre hallgató rádióknak a vevő oldali audio erősítő, illetve zajzár kapcsolása, és itt látható ugyanez élő egyenesben. Hogyha megnézitek, akkor a kettő egymásnak a tökéletes tükörképe, logikusan, és akkor nézzük is meg, hogy mik változtak. Csináljuk azt, hogy én ezt ide leteszem, és szépen megmutogatom. No, lássuk akkor a medvét. Tehát jól látható, hogy cserélve lett a két potenciométer. Ezek közül ez szolgál a vevőágban lévő audioerősítőnek a hangerő szabályozására, illetve ez a zajzár küszöbértéket szabályozza, nyilvánvalóan a két potenciométer összefüggésben egymással, tehát előbb ezt illik beállítani, aztán pedig ezt, ez gyakorlati tapasztalat, a gépkönyvben nincsen leírva. Aztán ez a tranzisztor egy BC238-as volt, egy jóval nagyobb béta értékkel, úgyhogy egy kicsit az egész kapcsolást elhúzta. Visszatettem az eredeti BC107B típust. Ez a kondenzátor itt eredetileg egy tantál volt, valaki kicserélte elkóra, én visszacseréltem tantára. Az eredetileg itt lévő két elkót szintén cseréltem. Ha jól emlékszem, akkor 25 voltos kondik voltak, na már most a kapcsolásnak ezen részén, ahol ez a két szűrő kondi be van rakva, durván
hát úgy van megadva a gépkönyv szerint, hogy az ott megjelenő feszültség az 24 volt, plusz-minusz 0,8. Na már most a 24,8 volt az 0,2 volttal marad el a kondenzátor határfeszültségétől. Én ezt nem találtam túlzottan egészségesnek, úgyhogy 35 voltos kondikat raktam be. Azt mondja, hogy igen, itt eredetileg egy nagyon érdekes alkatrész volt, ezt is cserélni kellett, és ez okozta az egész áramkörnek a galibáját. Ezt megpróbálom nektek megmutatni, egy pillanat türelmet kérnék. Itt megpróbálok beletúrni ebbe az alkatrészes dobozkába. Meg is van. Ide föl van akadva, így. Már is mutatom nektek, tehát ez itt egy injekciós tűnek a tűrésze, pontosabban a feje, és mutatom nektek, hogy ez a kicsi műtyüri alkatrész lenne, amire sajnos a telefon nem tud megfelelően ráfókuszálni, talán most. Tehát látható, hogy körülbelül 2 mm-szer 4-5 mm-szer 2 mm és 1 mm a mélysége. Ez a tű 0,7-es. Ide rakom mellé az alkatrészlábhoz. Látható, hogy az alkatrészláb szerintem 0,4-0,5-ös, és van rajta 3 pötty. Ha jól látom, akkor egy narancs, lila és citromsárga. Nem volt egyszerű kitotózni, hogy ez tulajdonképpen micsoda, de egy kedves régi amatőr társam segítségével gyorsan a dolgok végére jártam, és kiderült, hogy ez egy valamilyen nyugati gyártású, valószínűleg nyugatnémet tantál kondenzátor a 70-es évekből, chip tantál kondenzátor, és itt most felhívnám a figyelmet, hogy ezt nem szabad összetéveszteni azzal a chip tantál megnevezéssel, ami ugye manapság napjainkban van, ugyanis úgymond a modern elektronika korában chip tantálnak az SMD tantálokat szokás nevezni, illetve az SMD alkatrészeket. Ezt szépen oda-vissza is dobjuk. Úgyhogy jelen állás szerint én azt mondom, hogy ennek a kis panelnek a javítása elkészült. Ide vissza kell majd tenni. Még egy szót ejtenék, hogy ha megnézitek, akkor ezeknek a szegény vezetékeknek így a vége eléggé el van rongyolódva. Ezekkel is kell kezdeni valamit. Úgyhogy már is elkezdem a visszaszerelést a készülékbe, aztán meglátjuk, hogy mi is történt. Sikerült, vagy nagyon elbaltáztam. Végeztem a panel beszerelésével, meg is mutatom nektek. Itt látható ugye a rádió, és itt a bal szélén található maga a vevő oldali hangfrekvenciás erősítő, és az azzal kombinált zajzár egység. A rádiónak egyébként volt egy olyan nagyon érdekes tulajdonsága, hogy miközben a vevőre juttatott jel úgymond azon a határon volt, amikor már a zajzár éppen nyitna, de még nem nyit, akkor ez a zöld lámpácska, ami ugye itt az előlapra, megmutatom nektek, baromi elmés megoldás, egy kis plexi, továbbítja fényvezetés útjával, módjával, pontosabban útján a fényt oda ki az előlapra. Baromi ötletes. 70-es évek, nekem nagyon tetszik. Szóval ez a lámpácska össze-vissza pislákolt, villódzott, és elég zavaró. Tehát én az a fajta ember vagyok, aki egyfelől nem szereti a fölöslegesen villódzó dolgokat, másfelől nem szeretem azt, hogyha egy berendezés nem úgy működik, ahogy kéne. Ezt a jelenséget a gyakorlatban leginkább úgy lehet elképzelni, hogy nagyjából olyan 0,4 mikrovolt környékén nyitott stabilan a zajzár, de ez a lámpa már 0,3 mikro környékén elkezdett villogni. Na már most 1,1 mikrovolt a rádiótechnikában, vevő oldalon egy ilyen URH készüléknél nagyon jelentős érték. Úgyhogy itt valami nagyon nem stimmelt, de meg is mutatom nektek, hogy milyen szépen sikerült ez a beszerelés.
nagyjából sikerült minden vezetéket a helyére forrasztani, sőt nem csak nagyjából, hanem pontosan minden vezeték a helyén van, és bevallom nektek, hogy az én szememnek nagyon nyugtató látni ezt a sok szép új alkatrészt, és ezt a korhű tranzisztort ott a csücsökben. No, de lássuk is, hogy tulajdonképpen mi fog most következni. Ugye a rajz alapján megtörtént a beültetés, itt a felújított tápegység, és mutatom nektek a csodát. Itt a rádió be van kapcsolva, tehát ugye ez itt a kiállás, ez itt a beállás, ez pedig itt a zajzár. És ez a kapcsolgatás pedig azt jelenti, hogy a zajzár tökéletesen működik. Nézzük meg a jó öreg szignálgenerátorunkat, 145,500-on van. Ez a 2-es csatorna, az FM hívó ebben a rádióban, és kukucskáljuk meg itt az érzékenységet. Itt majd a két piros vonal közül a bal oldalit kell nézni, tehát jelenleg nagyjából olyan most van 0,2-nél, most van olyan 0,25, 0,3, 0,35, 0,4, és olyan 0,4-0,41 környékén nyit a zajzár, ahogy halljátok. Ez pedig azt jelenti, hogy a gépkönyvben lévő adat, miszerint a zajzár akkor nyit, tehát a rádió érzékenysége 0,4 mikrovolt vagy jobb. Persze ezt az ipari sávra adták meg, tehát durván 150 MHz fölötti érték, de ez szerintem amatőr sávra lehúzott készülék esetében egy nagyon-nagyon szép eredmény, ez a 0,4-0,41. És megmutatom nektek, hogy miképpen viselkedik ez a kis lámpa. Tehát így föltekerem 0,4-re, ahol éppen csak nyit, és ott pislákol. Tehát most olyan 0,4 és 0,41 között pöcögtetem a szignálgenerátort, és sokkal stabilabban működik a vételjelzés. Kicsit följebb tekerem, ez 0,5, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9, és 1 mikrónál már teljesen jó. Úgyhogy szerintem ez a kis rádió nagyjából most kezd el közelíteni a gyári paraméterek felé. Mit gondoltok? Szerintem egészen jól sikerült a javítás. Az előzőekben tehát áttekintettük a zajzár, illetve vétel oldali audioerősítő panelnek, azaz ennek az egységnek az átalakítását. Ez ennek a rajznak az alapján, amit ugye én rajzoltam, ez alapján vissza lett fejtve a kapcsolás, be lettek jelölve a különböző alkatrészek, és így derült ki, már is mutatom nektek, hogy ez a kondenzátor, ami hát az eredeti modernebb kapcsolásból ugyanazt a rajzjelet használtam, tehát ez a C76-os kondenzátor volt a ludas, és ezzel kellett különösen foglalkozni, illetve a két potit is cserélni kellett. Mutatom nektek itt a gyakorlatban, azt mondja, hogy igen, ő ott a C76-os, illetve a két poti, amit cserélni kellett. És láthattátok, hogy tulajdonképpen a készülék az elvégzett javításokat követően már stabilabban működik. Úgyhogy vissza is kanyarodnék egy kicsit arra a gondolatmenetre, amikor a veterán Zsigulikba használt régi BRG rádiókat hoztam föl példának, és igazából most már egy kicsit érthető az, amikor az ember elővesz a nagymama-nagypapa kertjének a végéből egy 1000 éves autót, legyen az bármilyen típus, ami nyilván nem garázsban volt tartva, nyilván nem úgy néz ki, mint az új, hanem tudjátok, olyan elfeledve töltötte az elmúlt pár évtizedet. Ugyanez elmondható ezekről a régi készülékekről. Törődés, időráfordítás, erőpénz, energia nélkül ezek a készülékek nem fognak úgy működni, mint ahogy a gazdájuk vagy leendő gazdájuk elvárná. Ezekkel is foglalkozni kell, tehát most ennek az egységnek a javítására
eddig durván olyan 6000 forintot költöttem alkatrészekre, egy pici rájött még az előbbi videórészlet óta, és durván beleöltem, hát most egy 4-5 munkaórát. Nyilván ennek a rajznak a megrajzolása, illetve a kapcsolás visszafejtése sem volt 2 pillanat, illetve utána ki kellett sillabizálni, hogy vajon mi lehet a rossz a kapcsolásban, és az elmélet után pedig a gyakorlatban ki is kellett mérni. Így jutottam el a hibáig. Láthattátok, hogy én sem vagyok mindenható. Nagyon messze áll a tudásom a tökéletestől és a profitól. Én is vétek ugye hibákat, nekem sem sikerül mindig azonnal elsőre minden dolog, de ismételten egy kis kitartással, fifikával, ügyességgel végül is siker koronázta a próbálkozásaimat, és itt ezen a ponton el lehet dönteni, hogy bárkinek megéri-e ez, hogy egy ilyen régi készülékkel foglalkozzon, ezt mindenki döntse el maga. Tehát ez most nagyjából ez a készülék egy veterán autós analógiánál maradva olyan szinten van, amikor egy régi autóban kicseréljük az összes futóműalkatrészt, ami el tud kopni, el tud fáradni, kicseréljük a motorban az összes tömítést, kicseréljük az elszakadt vezetékeket, egy kicsit generálozzuk a motort is, szétkapjuk, megpucoljuk, új vezérlés, új tömítés, olaj, szűrők, stb. Tehát az autó úgymond átmegy a műszakin, biztonsággal lehet használni, biztonságosan lehet vele közlekedni, mindene úgy működik, ahogy nagyjából kéne, korát meghazudtoló módon, de a fényezés csúnya, egy kicsit le van pattogva, egy kicsit le van ütve, itt-ott még egy kicsit rozsdás, de megbízható. Én úgy ítélem meg, hogy még egy veterán autónál azért az ember a külcsinyre is ad, itt ennél a készüléknél én nagyjából megállok ezen a szinten. Nem fogom tovább javítani, ugyanis minden áramkör a paraméterek szerint működik. És egy kicsit fordítsuk át, és nézzük meg az adó oldalt. Tehát ami nagyon fontos ezeknél a régi készülékeknél, a gépkönyv nem minden esetben tér ki rá, illetve ha ki is tér, nem közöl részletes adatokat. Nagyon fontos, hogy a végfokeztség kihangolásánál a tranzisztorok mindenkori maximális értékeit be kell tartani. Különösen igaz ez az áramokra, ami a tranzisztorokon folyhat. Itt vannak különböző mérőpontok, ezek gyárilag össze vannak zárva, ezeket a mérőpontokat kinyitva lehet az egyes tranzisztorokhoz tartozó átfolyó áramokat mérni. Az adatlap a mindenkori mérvadó, soha nem szabad túllépni az abban meghatározott értékeket. Igyekeztem én is erre törekedni, és úgy beállítani ezt a rádiót, hogy lehetőség szerint a gyári paramétereken belül maradjak. Hát ez nagyjából sikerült, úgyhogy jelenállás szerint azt merem mondani, hogy ennek a jó öreg BRG FM 10164KS változatú adóvevőnek a javítása tulajdonképpen befejeződött, és akkor itt az ideje antennára tenni, és csinálni vele egy pár kusót. És akkor eljött a QSO ideje. HG7 JCZ, HG7 JCZ, HG7 JCZ 5 BRG kérvétel. 5 BRG 7 JCZ vétel, szia Tamás! Na szia Bandi, üdvözöllek! Szeretnék kérni egy riportot, mielőtt a rendkedvéért rátérnénk a lényegre, hívóra, egyebekre. Jó, hát vártam egy kicsit hosszabban, hogy meg tudjam hallgatni. Zajmentes, fűre 5.9 pluszos. Igazából annyira nem vészesen dobozhangú, van sokkal rosszabb hangú rádiót. Sőt, még azt is mondanám, hogy ipari rádióhoz képest egész korrekt, van benne egy kis mini, közép, magas, úgyhogy szerintem ez teljesen kiváló. Tudod, hogy fikáznám, de nem tudom, megmondom őszintén, nem tudom lefikázni. Úgyhogy 5.9 plusz szépen veszlek, 5 BRG 7 JCZ.
Nagyon szépen köszönöm akkor a rend kedvéért OP Tamás QTH Szentendre, és BRG FM 10-164 Titán a készülék, és kereken 10 watt a kimenővétel. Sőt, megreckirodom, hogy egyik legjobb hangú rádiód. Most a spektrákra már nem emlékszem, de az utóbbi időben, amit 5 percenként cserélgetsz, idézőjelbe téve, de ez inkább még a békáson volt jellemző, de mondhatni, hogy ez egyik legjobb hangú rádió. Szépen szól. Szép tiszta, erős, érces hangja van. Egyébként a rendkedvér OP Bandi, Budapest 3. kerület, 25 watt kimenő teljesítményű spektra tető antennán. Na, úgyhogy jó ez Tamás. Rendben, Bandi, nagyon szépen köszönöm a QSO-t. Én akkor el is köszönnék, egyfelől nem tartanám fel a hívócsatornát a QSO-val, másfelől meg majd telefonon megbeszéljük mindjárt a részleteket. Akkor 7 JCZ-től az 5 BRG elköszön, köszöntem szépen a QSO-t 73DX, és akkor gyere még egy körre, Bandi. Jó, rendben, oké. Gyors leszek a telefonon, mert Tamás is keresett közben, de akkor mindjárt megcsörgetlek, csak előkeresem a fülesemet. Oké, köszi én is a kusót, akkor szép estét, jó éjszakát minden megfigyelőnek és néked is. Örültem, hogy hallottalak végre itt a amatőr frekvencián is, nem csak telefonon, és akkor ami hamarabb viszonthallásig 73DX, Halihó, 5 BRG, 7 JCZ. Köszönöm neked is a legjobbakat, 7 JCZ-től az 5 BRG elköszön, szia! Köszi, Hali, hívlak. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, nézzétek meg a többit is. Szép napot, sziasztok!